A Föld és azon belül Magyarország gazdaságát és mezőgazdaságát alapvetően határozzák meg az éghajlati viszonyok, a globális felmelegedés pedig újabb és újabb kihívások elé állítja az ezekben az ágazatokban dolgozókat. Ennek okairól és időnként emberéletek millióit követelő következményeiről beszélt általános és középiskolás diákoknak Áder János Pakson. Hogyha nagy a hőség, a csapadék nem érkezik meg időben, akkor természetesen a talaj kiszárad, művelésre, mezőgazdasági művelésre alkalmatlanná válik. Ez nem csak azért fontos, mert az adott gazda, és ez most teljesen mindegy, hogy a világ mely részéről készült ez a film, hogy az Indiába készült, Szíriába vagy a világ más pontján, mindegy. Nem az az érdekes, hogy a gazda, vagy nem csak az az érdekes, hogy a gazda, a földműves tönkre megy, a családja is tönkre megy, hanem ennek nagyon súlyos szociális és társadalmi következményei vannak. Csak egy kitérő, a szíriai polgárháború előtt egy 3 éves, soha nem látott mértékű aszály volt Szíriában. Nagyjából így nézett ki a föld. Az emberek tönkrementek, bementek a városokba. Igen ám, de a városban nem tudtak nekik munkát adni. A szegénység és a nyomor előbb-utóbb szociális feszültséget eredményezett, és a szociális feszültség társadalmi robbanáshoz vezetett, ebből polgárháború, majd háború lett, a végén pedig migráció. A fosszilis alapú energiahordozókra épülő ipari termelés a mostani mértékében néhány évtized múlva egészen biztosan embermilliók életét követeli majd minden esztendőben, vélik a kutatók. Ha a károsanyag kibocsátás miatti felmelegedés mértéke nem csökken, akkor ugyanis 2100-ra a legóvatosabb becslések szerint is legalább egy, de akár 10 méterrel is emelkedhet a tengerek és óceánok vízszintje, ezzel pedig nagyjából 200 millió ember lakhelye kerül víz alá. Emellett más katasztrofális jelenségeket is előidéz majd a klímaváltozás. Természeti katasztrófák száma, intenzitása és az okozott kár mértéke évről évre nő. Hát erről aztán most kaphattok az elmúlt hetekben is jó néhány képet, akár csak a japán tájfunt nézzük, a Hagibiszt, vagy az indiai tájfunokat, vagy korábban mondjuk tavasszal az Afrikát sújtó, közép-afrikai térséget sújtó tájfunokat. Ma már a kár, az okozott kárnak a mértékét, hát vannak ugye közvetett károk, és vannak közvetlen károk, van, amit pontosan tudunk, mert elmennek a biztosítóhoz, és a biztosító fizet. De nem minden van biztosítva, nem minden épület, nem minden ingóság. Nagyjából a tavalyi károknak a mértékét, amit biztosan kifizettek, az 160 milliárd dollár volt szerte a világon, és még ennek a háromszorosa az, ami közvetett kár, és ami csak becslés, amit nem fizettek ki a biztosítók, de lehet tudni, lehet mérni, hogy egyébként ez bekövetkezett. Ez még 460 milliárd dollár. Adják össze a kettőt, elég jelentős összeg jön ki. A klímaváltozás legfőbb oka az üvegházhatást előidéző gázok túlzott mértékű kibocsátása, ezért elsősorban az ipar felel. 2015-ben éppen ezért fogadták el a párizsi klímacsúcson résztvevő országok, köztük Magyarország is azt az egyezményt, ami alapján az aláíró országok mindent megtesznek annak érdekében, hogy 2100-ig 2 Celsius fok alatt tartsák az átlag hőmérséklet emelkedést. Ehhez Magyarország részéről pedig elengedhetetlen a paksi atomerőmű bővítése. Nem olvastunk kollégáimmal együtt még olyan mérvadó tanulmányt, ami ezt a kérdést boncolgatta, amelyik erre a kérdésre igennel válaszolt volna. Tehát csak olyan tanulmányokat olvastunk, amelyik azt mondta, legyen szó OECD-ről, ENSZ tudományos tanácsadó testületéről, energia, nemzetközi energiaügynökség tanulmányáról, bármit nézünk, mindenki azt mondja, atomenergia nélkül a párizsi cél nem elérhető, nem tartható. Magyarország nem csak azért jár élen az államok között vívott versenyben a klímavédelem terén, mert igyekszik a fosszilis alapú erőművek helyett a szinte nulla emissziós kibocsátású nukleáris energiatermelést előnybe helyezni. Magyarországon a magyarországi áramtermelés több mint 90%-a 2030-ban, nem 2050-ben széndioxidmentes lesz. Megépítjük a két új blokkot, és megépítünk még nagyon sok naperőműparkot, kicsit is, nagyot is. Ezt most adtuk át nem olyan régen, talán egy másfél hónapja, az Alteónak a energiatárolással kapcsolatos, ugye mondtam azt, hogy nehéz még megoldani az energiatárolást, ők erre tettek egy nem is rossz kísérletet, tehát ez egy biztató kísérlet arra, hogy a fölös napenergiát ezekben a konténerekben viszonylag szűk helyen tudják úgy tárolni, hogy később aztán ezt az energiát, amikor többletigény van,
hazamennek az emberek, elkezdenek főzni, stb. Stb., akkor ezt a többletenergiát visszateszik úgy, ahogy vissza tudják terhelni ugye a hálózatra, hogy ez semmiféle hálózati problémát, ellátási problémát ne okozzon. Tehát van magyar megoldás is erre. Magyarország tehát kifejezetten jó úton halad ahhoz, hogy vállalni tudja a párizsi klímacsúcson aláírt egyezményben leírtakat. Ehhez viszont a paksi bővítés mellett megújuló energiatermelők építésére és a lakosság környezettudatosságának növelésére is szükség van.